Halló! Másnap van. Nagyon másnap van. És... Jaj, szia! Szia! Megjött egy gyerekem, és ott van. A másik meg ott a hátul. Főzök. Rakott karfiót szerettem volna, de rakott kelkáposzta lesz, mert nem volt a boltban rakottam karfiót. És most csinálom a belsejét. Na az a helyzet, hogy én főztem kölest. Riss helyett azt raktam bele. Ugye ki hagyma, majoranna, piros paprika, stb. Ez az benne. Én azt szerintem ez már jó is. Aztán megfőztem a káposztát. Itt van egyik fele, ott a dzsuba. Itt a másik fele, és az alja. Megágyaztam neki. És ugye nincs tejfölünk, és hát nem használunk ugye tejterméket. Ezért ilyen kókuszkrém lesz rajta, ezt megfogom. Ti adtátok az ötletet, az egyikőtök írta nekem kommentben múltkor, hogy citromlé, só, tyütyütyű, és akkor elveszi ezt a kókuszízt, úgyhogy most ez fog történni, és reméljük így is lesz, sőt biztos vagyok benne, mert hát ő már próbálta, úgyhogy tudja. Na, aztán összeállítom, és húzok vissza dolgozni. Hát nem jó így dolgoznom, hogy úristen, már ennyi az idő, és akkor fel kell pattannom, és odaraknom a kaját főni. Azért az otthoni munkának is vannak hátrányai, persze azért szerintem sokkal több az előnye. Mi is jársz? Arra már teszem, ropog a foda, ja, barack? Akkor gyere, mosd meg. Na, jó van, csinálom, mert nem lesz ebédik, és akkor mérgesek lesznek rám. Éhes lesz a hasuk. Elkapcsolom a világra, ha már lesz, hogy ez a szorosság. Na szóval, eddig oké. Ja, egy fokhagyma kimaradt, az nem baj. És akkor gyorsan még rárakom a leveleket. Megkóstoltam így a főtt darált húst, amit megcsináltam. Nagyon finom, egyáltalán nem érezni a rizs hiányát. Igazából jól szétfőztem a kölest, mert olyan apró szemű volt, és nem állt úgy egybe, de lehet most már nem is baj, mert így nem fogja Leila kiválogatni a nyelvével belőle a kölest. Vagy azt se fogja tudni, hogy van benne. Csak akkor, hogyha... Na, akkor a kelkáposztát hozott ez a uram nekem, hogy még raktam el belőle frankfurti levesnek is, azt is majd kókusztájszínnel fogom csinálni, virsli az mehet bele, van egy-két folyt, amit tudunk enni, csak majd ott ki fogom hajni belőle a krumplit, ezt ennyi. Na jó, összekeverem ezt a kókuszbigyót, aztán ha szóljon, meglátjuk. Mehet a sütőbe. Ja, hát a karfió meg nincs a boltban. Pedig úgy elkészültünk, mert a Slayna nagyon szereti a karfiót. Kelkáposztát is megeszti, de azért a karfiót jobban. Nos, rálocsoltam, mert ez egy sűrű, majdnem tejfölállagú, egy kicsit hígabb ez a kókuszkrém. Iszonyat erős kókuszízzel. És tényleg igaz az, hogy a só és a citromlé az kicsit közömbösíti. Sőt, azt mondom, hogy nagyon, viszont nagyon sok sót és citromlevet kellett beletennem. Főleg a citromlevet, és azért nagyon híg lett az állaga. Nem használtam fel az egészet, mert nem merem. Egész jó ilyen... Tehát nem érzed azt, hogy ez kókusz. De az se, hogy tejföl. Tehát mit várunk? Na, szóval ez van. Én csak azért raktam rá, hogy legyen rajta valami. Ezt lehet legközelebb meg nem rakok rá semmit. De egyébként tényleg igaz, hogy elveszi az ízét, tehát hihetetlen módon a kókuszból nem kókusz csinált, de azért kicsit érdekes. Én szerintem finom. Na gyere, teszteld le ezt a kókuszkrémet, először ezt kóstold meg, dupla az ujjad, de elvágj. Aztán még ebben maradt egy kicsi az alján, ez ment rá tejtől. Nem raktam, nem csináltam meg az egészet, mert iszonyú sok citromlé kellett, nagyon tömény kókuszos, ugye? Finom, tehát ez tényleg egy jó sűrített krém. Ez meg ilyen, hát kicsit too much. So. De nem kókusz ízű. Ugye, hogy nem? Ja. Na. Uh-huh. Hanem valami íze van, de nem kókusz. Uh-huh. Ja. Só. Só íze az van. De azért de... ahhoz képest, igen. Hogy a másik milyen? Ahhoz képest hogy... sokkal kókuszmentesebb íze van. Kérdez, az egyik kommentelőnk írtam múltkor, hogy így el tudom menni egy kicsit a kókusznak az ízét, sőt úgy látom nem is kicsit, de azért a felét raktam csak rá. Aztán majd ezt itt fározom. Jó van.
ha meg jó rajta, akkor legközelebb az egészet. Ja, ja, ja. Viszont akkor a káposztát hoztál, hogy én meghagytam egy negyedet, majdnem a felét. Az a baj, ez volt a legkisebb. Nem talán. Baj, mert a leveleiből rakok el fagyasztóba, kis zacsiba, húslevesbe. Azt mondta, abból meg lesz egy frankfurti leves valamelyik nap. Azt mondta a pénztáros. Ebből jó sok főzelék lesz, azt mondta a pénztáros. Mondtam neki, nem főzelék lesz, rakott kelkáposzta. Igen? Ja. Nem jött be neki? Nem. Mosolyognak rád a bordba. Ja. Jó van. De csak akkor mosolyognak, amikor én nem vagyok ott. Ja, igen. Sőt, volt ilyen már, hogy akkor is, amikor emlékszel. Igen. Ott se lettél volna. Mint ott se lettem volna, hozzám nem szóba volt. Szóba se állt veled. Nem. Köszöntél neki semmi, valamit mondtál neki semmi. Én kérdeztem tőle, mindenre válaszolt, meg még vissza is köszönt. Igen, de csak nekem. Igen. De semmi. Mintha, és akkor így néztem is, hogy valami... Tehát eltűntem. Ja, valami baj van. Szóval van ez így, amikor az asszony teljesen levegőnek nézik, de hát csak röhögök rajta. Az én ágyamba fekszik. Én etetem. Eljön mosom a szaros gatyáját. Na, jó van. Mindegy is. Oké. Hát akkor én addig, amíg ez sül, addig visszahúzok egy kicsit dolgozni. Mi van, fiam? Nos. Semmi? Mi van, Lexi? Gyere ide! Lexi! Hum vagy. Lexi, kén beszélgessünk egy kicsit? Lexi, mondjad mama! Lexi! Hát Lexi pont a szarja. Szia, Lexi! Hát ez annyira nem jött be. Úgy néz ki, mint a... Szóval nem is biztos, hogy akarjátok látni. Te lejjön az evemból káposztamentesen eszi, egy picit raktam bele azért neki, és ezt megeszi, de nem nagyon szokta. És milyen az ízem úgy? Finom, jó. Finom? Aha, nem rossz. Érezni rajta a kókuszt? Nem. Akkor jó. Olyan, mint eddig. Viszont nagyon ronda. Mert szétesett, a tiszta vizes lett, és ahol a kókuszos cucc volt rajta, ott már elkezdett megégni. Szóval ilyen csúnyasságot már nagyon régen készítettem, de hát készült. Mi ez? Finom, mehető. Rakott kelkáposzta, köleses, hát, rizs helyett kölessel. Igen? Ilyen semmi-semmi. Ja, semmi-semmi. Tehát rakott kelkáposzta, kölessel, rizs helyett kölessel, és ennyi, és kókusz tájszínnel. Tejjel. Mit tudom én, sűrik mindjárt. Szóval, az ugást hallottuk, az a sütő még hűti magát. Nagyon-nagyon finom. Én érzem rajta a kókuszízt. Most, hogy bekaptam egy ilyen levelet, hogy káposztán. Ezen érzem. Káposztán. Ugye? A káposztán érezni. Szerintem legközelebb el lehet hagyni. De viszont a hús az finom így kölessel. Káposztán lehet érezni. Mit mondasz ti? Köles van benne. Köles van benne. Ugye, hogy fel se tűnik. Még Leila is megeszi. Azt mondta, finom. Nem sok. Nem érezni benne a kölest. Abszolút nem. Volt helyet. Na, majd megmondja a főnök, hogy jó-e vagy nem jó-e. Ott vagy, ott vagy. Levelen érezni a kókuszt. Nagyon finom. Finom egyébként. Ronda, de finom. Ja. Jó íze van. Az egy picit a levélem, aha. De nem vészes. Nem, legközelebb azt kihagyom szerintem. Nem kell az. Nem? Szerintem a nélkül is finom. Ez most tényleg ez a ronda, de finom kategó. Nem tudom, mitől lett ennyire leveses. Tehát ugye annyira levet engedett. Na mindegy. Tök mindegy. Finom. Ez a kókusz oda csesz neki. Most, hogy a levelet szétrágod, akkor nagyon érezni, mint hogy a kókusz összelék lenne benne. Kihagyom levelekre. Azt hiszem. Mama. Most pedig az esti hiszti. Mama. A kaja hiszti. Mondd azt, hogy mama. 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 A Lexi az mikor meghallja, hogy tik-tik, hogy kaja van. A szűtőben volt? Igen. Azonnal behisztítik ilyen. Mondja, mama. Mama. Hogy nem. Nem. Mi az, hogy nem? Mama. Azaz. Jó lesz az. Mama. Mama. Mondd azt, amit a Jack, hogy mam. Mama. Mama. Ma. Ma. Jó lesz az, egy hónap múlva megmondjuk.
Mama, menjél tiktikelni. Jack, gyere főnök, te is. Nézd, hogy nem. Jó étvágyat. Mi van? Nem kell neki a kaja. Vagy nem adtad oda? Még nem, nem adta. Nem, a francba. Mondjad, Lexikém, mama. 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 Alakul az. Jack úgy tanulta meg, hogy a teraszról csak úgy elmentem be a másik házba, hogy azt mondta, hogy mam. Mindig mondtam neki, nem, de a főnök a bárpulton eszik, mert külön kell őket etetni, és Jack teljes mértékben állandóan itt várta a kaját, úgyhogy jó étvágyat. Gyere! És a kislány meg itt. Az a helyzet, hogyha a Lexi megette a kajáját, azonnal megy a Jackéhez, úgyhogy Jack főnök itt eszik, mert veszek neki is egy alátétet, és akkor utána szépen lefertőtlenítjük a pultot, és viszont látásra. Jó étvágyat, itt babát! Na jól van, hát akkor ennyi volt a műsor mára. Jó étvágyat, kibobám!